Nos, ön pár hete levélben érdeklődött nálunk, hogy van-e olyan OTC részvény, amiben hatalmas potenciál van, minimális kockázattal. Emlékszik erre? Igen, emlékszem. Oké, nagyszerű. Azért hívtam ma fel, John, mert jött egy bomba jó lehetőség, John. Talán a legtutibb buli az utóbbi időkben. Ha van egy perce, gyorsan elmondom magának. Van egy perce, John? Most nem érek rá. A cég neve Aerotyne International. Ez egy dinamikus, high-tech cég Iowa-ból. Szabadalmaztatás alatt álló új generációs radardetektorokkal, mind katonai, mind civil felhasználásra most. Nem szabad kihagyni, John. Most 10 centért adják ezt a papírt. De a helyzet az, John, hogy az elemzőnk szerint az egekbe fut majd az ára. A haszon mindössze $6000 befektetésen akár $60,000 is lehet, John. Ennyi a felvett hitelem. Ebből most kifizetheti. Kifizethetem a házam? John, csak egy dolgot mondhatok. Én mindig azt kérem, hogy az ügyfelem engem ne a sikeres üzleteim, hanem a kudarcaim alapján ítéljen meg, mert azok alig vannak. És az Aerotyne esetében minden faktort figyelembe véve 5 ász van a kezünkben, John. Oké, rendben. 4000-ért. Amennyig jön. $4000, az 40,000 részvény, John. Már is indítom az üzletet, és hogyha megvan, visszaszól önnek a titkárnő. Rendben van, John? Rendben. Rendben. És John, nagyon köszönöm a bizalmát a befektetői központ nevében. Oké, kösz a tippet. Minden jót. Ezt hogy a szarba csináltad? 2 rongy, 2 perc alatt. Úgy néztek rám, mintha feltaláltam volna a spanyol viaszt.